Kedves rádiónéző gyerekek! És persze nem csak a gyerekek, hiszen, mint majd látjuk az előszóból, a könyvben, a bevezetőből, hogy itt a téma tulajdonképpen nem csak gyerekeknek szól, sőt, főként igazából nem nekik készült ez a programsorozat. Miről is van szó? Ugye én itt már több posztban jeleztem, hogy szeretnék egy ilyen kis sorozatot indítani, annak okán, hogy a YouTube-ra most nemrég felkerült a TV Basic sorozat, amit én nagyon régóta vártam, mert régen ez nagyon nagy jelentőségű volt a magyar számítástechnika oktatás történelmében, és most végre valahára elérhető ez a sorozat a YouTube-on. Itt én egy-egy helyre már tettem be jelzést, hogy majd szeretnék ezzel foglalkozni, de úgy gondoltam, hogy most csinálok egy videót is erről, hogy picit elmondjam, hogy miről is lesz itt majd szó, mert sok helyen kérdezgetik, hogy most akkor mivel szeretnék én foglalkozni e tekintetben. Na, először is. Mi ez az egész TV Basic, mert nagyon sokan nem tudják, ugyanis ez borzasztóan régen volt a televízióban, illetve ez az egész program. Úgyhogy én elolvasnék nektek egy-két szemelvényt a bevezetésből csak kiragadva a TV Basic könyvből, hogy lássuk, hogy mi fánterem is ez a dolog, és utána majd elmondom, hogy én mit szeretnék kezdeni ezzel az egészen, mit tervezek. Na, kinyitjuk, és itt mit írnak a bevezetésnél? Azt mondja, hogy... Nézzük. Köszöntöm a TV nézőket és a könyv olvasóit. Szokatlan vállalkozásba kezdett a Neumann János Számítógép Tudományi Társaság, a Számalk és a Magyar Televízió tanfolyam sorozatot indít a számítástechnika népszerűsítésére és főleg tanítására. A szó nemes értelmében népoktatásra vállalkozunk, arra, hogy mindazok, akik eddig nem kerültek, vagy nem kerülhettek közelebbi kapcsolatba a számítástechnikával, a televízió segítségével szerezhessék meg a legfontosabb ismereteket. Indul a TV Basic, és a tanfolyam végén először a magyar televízió történetében a szorgalmas néző vizsgát tehet, és sikeres vizsga esetén bizonyítványt kap. Jó, itt ugrunk egyet, tehát itt tulajdonképpen arról van szó, aminek nagy kultúrája volt egyébként skandináv, meg nyugati országokban, hogy tévén keresztül lehet hasznos tudást megszerezni, tulajdonképpen ilyen tanfolyam formájában, és a végén ebből a tudásról számot lehet adni. Ez jól hangzik, nézzük, mi van itt még. Igen. Amit elmondunk, ahhoz feltétlenül elegendő, hogy bárki több-kevesebb sikerrel programozni tudja a munkahelyi vagy az otthoni számítógépet. Amit van, az feltétlenül elegendő ahhoz. Tehát akkor itt kézzel fogható, hasznosítható tudást ígérnek. A tanfolyam elsősorban azoknak a felnőtt, ha szabad azt mondani, hogy talán nem is túl fiatal szakembereknek szól, akiket a személyi számítógépek programozása érdekel, de eddig nem volt alkalmuk ezt a tudományt elsajátítani. Mindannyian tudjuk, hogy a mai egyetemisták, középiskolások, de talán az általános iskolai tanulók nagy része is tudósa a számítástechnikának, reméljük, azért nekik is tudunk újat mondani. Igen. A Basicnek bármennyire is szabványosított programozási nyelv, különböző típusú gépeken különböző változatai vannak forgalomban. Mi úgy gondoltuk, hogy a mikroszámítógépes klubokban, iskolákban, művelődési és ifjúsági házakban általában mindazokon a helyeken, ahol szabadidőben számítógéppel lehet dolgozni vagy szórakozni, leginkább Commodore 64, HT 1080Z, Primo vagy Sinclair gépek találhatók. Ezért e könyvben az ezeken a gépeken használt basic utasításokat mutatjuk be. Jó, itt ugrunk. Igen. A könyvet, az adást kísérletnek szánjuk,
Az eredményt a vizsgák mutatják meg, illetve a nézők véleményeiből szeretnénk kiszűrni. Ezért nem csak várjuk a véleményeket, de kérjük is, hogy a tanfolyam ismétlésekor, ezt csináljuk mi most, itt a tanfolyam ismétlése, illetve a következő tanfolyamok összeállítása során a javaslatokat már figyelembe tudjuk venni. Jó, ez volt a bevezető. Itt az előszó is érdekes lehet. Nézzük, mit írnak. Manapság, amikor a személyi számítógépek robbanásszerűen terjednek hazánkban, érthető módon egyre többen szeretnék megtanulni a módját, hogyan lehet ezeket a gépeket minél jobban hasznosítani, akár a gazdasági munkában, akár a magánélet különböző területein. A számítástechnika fejlődése úgy hozta, hogy valamennyi mikro- és személyi számítógép programozható BASIC nyelven. Mostanra ez kiveszett. Vagy csak külön programmal. Ez természetesen nem véletlen. A BASIC nyelv a magyar származású John G. Kemény munkájának, a kemény még a neve, tehát kemény, munkájának eredményeként 20 éve indult elhódító útjára. Ez az egyszerű, könnyen megtanulható és széles körben alkalmazható nyelv rendkívül népszerű lett. Éppen ezért vált a személyi számítógépek alapnyelvévé. Ennek köszönhetően a BASIC nyelv egy általános eszköz, amellyel bármely személyi számítógépet lehet használni. Megjegyezzük, hogy az egyes géptípusok BASIC-jei között kisebb-nagyobb eltérések, tájszólások vannak. Sorozatunkban az úgynevezett közös részt igyekeztünk tárgyalni, amely minden gépnél azonos. Emellett elkerülhetetlen, hogy a nyelv eltérő sajátosságait is feltárjuk az egyes megoldásoknál. Itt aztán szintén még egyszer elmondják, hogy főként Commodore 64, HT 1080Z iskolaszámítógép, ugye Primo és Sinclair gépeken fogják a példákat bemutatni. A tanuláshoz segédanyagunkat szánjuk segítségül. A fejezetek a sorozat tagolását követik. Tartalmazzák az egyes részekben tárgyalni kívánt elméleti anyagot és a feladatok megoldási lépéseit. A tévében látható műsor csak akkor segíti a BASIC nyelv gyors megtanulását, ha a kedves néző a műsor előtt már elolvassa az elméleti részt. Igen. Nos, hát erről lenne itt szó, TV Basic címszóval. Habár sokan azt mondják, hogy kerül a csizma az asztalra, hiszen a BASIC nyelv már borzasztóan elmaradott, nem használják sehol ilyesmi. Én úgy gondolom, hogy az egész programozási módszertannak az alapjait, illetve a számítógép működését, ahogy ott a programokat végrehajtja, legyen szó bármilyen programról, a mai játékprogramoktól kezdve az operációs rendszerek működésén át, vagy különböző akár az iparban használt nagy gépek vezérlésén keresztül, tehát ha bármelyikről is van szó, ezeket mind-mind nagyon jól meg lehet érteni, hogy az alapjaiban miként működik, és erre kiválóan alkalmas a BASIC nyelv, egyébként a Pascal nyelvvel karöltve. Nagyon sokan szidják a Pascalt is, hogy az mennyire haszontalan és semmire nem jó. Hát azt a nyelvet is kifejezetten oktatási céllal fejlesztették ki, és ezt a szerepét kiválóan tudja betölteni. Igen, tehát szóval érdemes ezekkel a dolgokkal foglalkozni. Na, most, hogy tudjuk, hogy miről van szó, én mit szeretnék csinálni itt. Igazából sajnos én kimaradtam ugye ebből a TV Basicből, de rettentően jó törekvésnek tartom, és arra gondoltam, hogy én is kipróbálom, hogy mit lehet elsajátítani ebből a programsorozatból, és én is leckéről leckére fogok haladni a TV Basic könyvben, valamint nézem az újonnan a YouTube-ra felkerült műsort, és bíztatok másokat is,
hogy akiknek annak idején volt lehetősége ebben részt venni, akár nosztálgiai jelleggel, akiknek meg nem, és esetleg nem is járatosak a programozásban, még idősebb fejjel is nyugodtan vágjanak bele, és akkor haladjunk együtt az anyaggal hétről hétre, és nézzük meg, hogy mire jutunk. Szerintem biztosan érdekes lesz, és ha más nem, akkor jó mókának ígérkezik. Nos, az én terveim a következők. Én fejezetről fejezetre fogok haladni a TV Basic könyvben. Sajnos ez most digitálisan még nem érhető el, de reméljük, hogy hamarosan az lesz. Akinek pedig ez a könyv megvan, vagy ismerős, vagy esetleg Vateráról, vagy Antikváriumból, vagy valahonnan össze tudja vadászni, akkor esetleg szerezze be, valamint a TV Basic adás pedig a YouTube-on elérhető, és arra buzdítok mindenkit, hogy haladjatok ti is mindenki leckéről leckére a könyvben, majd mindig mondani fogom, hogy most melyik a következő lecke, meddig kellene átnézni az anyagot. Tehát először én legalábbis ezt fogom csinálni, a többit mindenkire rábízom, hogy hogyan áll ennek a dolognak neki. Én megnézem az első 2 leckét, egyébként én már el is olvastam, illetve mindig elolvasom a leckét, utána pedig megnézem a műsort, és akkor mi lesz itt a hozzáadott érték, mit fogunk csinálni. Én arra gondoltam, mint ahogy régen, a mikroklubokban, meg különböző szakkörökön összeültek, és megpróbálták közösen feldolgozni az anyagot, egyrészt azt, ami a televízióban, illetve a könyvben található, valamint feladatok vannak, és azokat a feladatokat is közösen el lehet készíteni, illetve a különböző megoldási módokat és lehetőségeket meg lehet beszélni. Úgyhogy én is igazából egy ilyesmit szeretnék szervezni, ezért is lesz ennek a YouTube-os adássorozatnak a neve TV Basic napközi, mert itt nem arról lesz szó, hogy én bemutatom, hogy a könyvben mi található, az egyéni feldolgozás témaköre, illetve nem is a YouTube-on látható sorozatot fogjuk együtt nézni, bár néha-néha egy-egy részt majd szeretnék kiemelni, ami nekem nagyon tetszett belőle, hanem tulajdonképpen egy tanulószoba jelleggel egyrészt főként a feladatokat, a házi feladatokat fogom én megoldani, mint ahogy itt írták, hogy több gépen más dialektusát beszélik a basic nyelvnek, itt egyébként be is mutogatják a gépeknek, különböző gépeknek a billentyűzetét, tehát itt valóban kitérnek gép specifikus dolgokra. Itt van például egy keresztbe forgatott Spectrum, ZX Spectrum 48 kB-os gép billentyűzete. Szóval, mint hogy itt írták, hogy különböző dialektusok vannak, ezért én, mint szakkörvezető, vállalom azt, hogy itt mondjuk Commodore 64-en és Sinclair gépen, mert talán manapság még ezek a leginkább felelhetők így az amatőr alapfokú gyűjtők között is. Tehát ezeken a gépeken elkészítem, bemutatom a feladatok megoldását, a házi feladatokét, valamint nekem nagy szívfájdalmam, hogy mivel ez a mozgalom 1984-ben indult, akkor pedig még szó sem volt a nálunk olyan népszerűvé vált Enterprise 128-as számítógépről, ezért, és nekem mivel az volt az első számítógép, amivel találkoztam, így aztán én mindenképpen plusz munkagyanánt szeretném elkészíteni az adásban vagy a könyvben látott feladatokat, bemutatott feladatokat Enterprise számítógépen is, hogy ott azok hogy néznek ki, valamint a házi feladatokat is szeretném azon a géptípuson is megoldani. Aki ehhez csatlakozik, és esetleg nem utólag nézi vissza a videót, hanem az előre meghirdetett stúdiumon, ott a virtuális tanulószobában részt vesz velünk együtt, akkor akár ott közös munka is kialakulhat, együtt megoldjuk a feladatokat, illetve hogyha kérdés van, vagy valami pontatlanságot találunk, akkor azt ott közösen meg is tudjuk beszélni. Úgyhogy én már elő is szedtem többek között az egyik Spectrum számítógépemet,
Persze ez csak jelzés, hiszen a jobb képminőség érdekében ezt emulátoron fogom végrehajtani, de én már a tettek mezejére léptem. Nos, akkor erről lenne most szó. Remélem, hogy sokan kedvet kapnak hozzá, illetve nem fogják értelmetlenségnek találni. És már is most buzdítok mindenkit, és mondom, hogy akkor, mivel én már megtettem, de még egyszer át fogom nézni, mindenki nézze át az első 2 fejezetet. Ezek egyébként nem hosszúak, az első fejezet címe bevezetés, ahol picit beleugrik, és már egyből kedvet csinál, konkrét feladatot mutat be egy rövidebke sorozat átlag értékének kiszámításán keresztül, a második fejezet pedig a számítógép használata címet viseli. Itt pedig picit visszaugrik a kezdetekhez, miként is kell bekapcsolni a számítógépet, bemutat egy-két egyszerű programot, valamint elmondja, hogy az elkészített programjainkat miként tudjuk kimenteni háttértárra, valamint azokat később visszaolvasni, hogy ne vesszenek el ezek a példaprogramok. Úgyhogy az első 2 fejezet feldolgozását el lehet mindenkinek kezdeni, valamint nézzétek meg a YouTube-on a TV Basic első 2 adását, 22 perc körül vannak, tehát egy este elolvás előtt vagy vacsorához akár ideális, és akkor lehet, hogy már most, ennek a hétnek a végén, akkor megtartjuk az első TV Basic napközit, amikor a 2 első fejezet anyagával fogunk foglalkozni, illetve a házi feladatokat megnézzük, illetve én mindenképpen megoldogatom őket saját okulásomra. Úgyhogy erről lenne szó. Remélem, hogy mindenki kedvet kap. Még Zergi is kedvet kap majd ehhez az egészhez. És akkor jó szórakozást mindenkinek, jó tanulást, és legfőképpen az a lényeg, hogy szórakozzunk, és kipróbáljuk, hogy is ment ez régen. Én nagyon várom azt, hogy ennek mi lesz a végeredménye, illetve az egész dolognak a végén, hogyha lesz kitartásunk hozzá, akkor megpróbálom valahonnan megszerezni, vagy előtúrni a TV Basic után megtartott vizsgának a feladat sorát, és ezt is megpróbáljuk majd megoldani. Úgyhogy jó készülődést kívánok mindenkinek, és hajrá előre a népoktatás útján. Sziasztok!